Sziasztok! Megnézzük, hogy mit üzennek a következő 2 napra nekünk a lapok. Tehát mi várható a következő 2 napban, erre vagyunk kíváncsiak most is. Ismét a szokásos citrin, ametiszt csoport, 1-es és 2-es csoport, és kezdjünk is hozzá. Lássuk, hogy az 1-es csoportot választunk számára, mit mutatnak a lapok, mi érkezik, vagy mi az, amit egyáltalán tudatni szeretnének velünk. Mi az, amit tudatni szeretnének az 1-es csoportot választókkal a lapok. Mit szeretnének tudatni? Megnézzük. Kijött a torony, a kert, a korbács, a ház és a kulcs, és ahogy raktam ki, már jöttek is az információk, hogy akik ezt a csoportot választottátok, ti közületek nagyon sokan érzi magát úgy, hogy bevagytok egy börtönbe, egy ilyen a lelki börtönbe zárva, de nem meritek megmutatni a nyilvánosságnak, függetlenül attól, hogy rengeteg fájdalom és szomorúság és kén van bennetek. Még otthon a család sem tud az egészről, még ők sem tudnak erről, hogy mi zajlik le bennetek, pedig a megoldás kulcsára nagyon szükségetek lenne, hogy ebből a saját magatok kreált börtönből kijöjjetek. És most nekem, ahányszor így ránézek erre a kulcsra, mindig az jött, hogy pedig otthon van a megoldás kulcsa. Az otthonotokban találjátok meg, de mindjárt rákérdezünk, hogy milyen plusz információt kaphatunk meg ezekről, de nagyon azt érzem, hogy ez a kulcs, ez egy valamelyik otthoni zárba illik bele. Tehát a saját magatokban, vagy tényleg a családotokban van egy bezárt szoba, most így a Kékszakálú hercegvára jutott eszembe, hogy ott is van a bezárt szoba, ahova a Juditnak, a feleségnek nem szabad belépni. Azaz egy kérése van neki a hercegnek, hogy azt a szobát ne nyissa ki, de ő nem tudja megállni. Igen. Nem tudom, miért ez jut eszembe, de lehetséges, hogy ezzel van összefüggésben, hogy lehet, hogy valamelyikötök benézett oda, ahova nem kellett volna, vagy ami tiltva volt, vagy tiltott helynek számított, vagy pont fordítva, hogy be kellene nézni oda is, ahova eddig nem mertetek. Na mindegy, mindjárt rákérdezünk, mert hogy miért pont ez jutott az eszembe. Sok évtizede nem hallgattam meg, nagyon, tényleg nagyon sok évtizede, nem, hogy évtizede, és ez most így nagyon eszembe jutott, és látom magam előtt ezt az egész jelenetet. Tehát valami ott lesz a kulcs. Tudjunk már meg valamit esetleg erről a toronyról, tehát azt kérném szépen, hogyha a toronnyal kapcsolatban kaphatunk valami bővebb információt, akkor ahhoz kérek most. A torony, mit rejt a torony magába? Hova mennénk? Kijött rá a csillag, a hajó és a könyv. És a csillag, hajó és könyvvel nekem az jön, hogy ez egy olyan szituáció, ami nem elkerülhető szituáció volt.
karmákkal kapcsolatosan vannak olyan védikus elképzelések, amelyek, vagy tanítások, amelyek szerint vannak különböző típusú karmák, és van egy ilyen az aktív karma, amelyik nem elkerülhető karma, amelyik így is úgy is bekövetkezik, legfeljebb mi tudjuk a cselekedeteinkkel jobb vagy kevésbé elviselhető útját választani ennek a bekövetkezésnek, illetve vannak olyan jogik, akik ezt látják, és ők tudnak tanácsot adni, vagy irányítani a tanítványokat, vagy a hozzáfordulókat, hogy olyan módon, a legkevésbé fájdalmas módon következzen be. Szóval nekem most ez a 3 lap erről szól, hogy ez a bezártság érzés, ez a börtön érzése, ez a nyilvánosság kizárása, ez egyfajta gyógyulás, egy olyan gyógyulás, amelyik mindenképpen be kellett, hogy következzen, és csak rajtad múlik, hogy ezt mennyire fájdalmasként éled meg. Ez csak tőled függ, hogy csak a fájdalom részét látod, vagy meglátod benne azt a jót, hogy mire ad ez neked lehetőséget. Például az, amikor a gyerekek felnőnek és kirepülnek, akkor ez nagyon sok embert elszomorít, kétségbejt, mert annyira megváltozik a napi életritmusa, hogy az előző vagy az addigiakhoz képest, hogy nem tud vele mit kezdeni. És van, aki ebbe beleragad, és ez az, amiről itt beszélek, tehát, hogy megélheted fájdalomként, és cipeled magad tovább, és benne tartod magad ebben a fájdalomban, vagy mint amikor ugye a gyerekek elmennek, vagy akkor ráébred mondjuk az édesanyja, vagy a szülő, hogy hoppá, innentől kezdve megélhetem és megtehetem mindazt, amiről eddig lemondtam. Persze itt is lehet azt mondani, hogy de már késő, és akkor ez megint azt jelenti, hogy benne ragadsz a dolgokba, vagy azt mondod, hogy sosem késő, amíg élünk, és felfedezem a világot. Főleg, amikor korán szül az ember, és a 20-as éveit nem azzal tölti el, hogy felfedezze a világot. Különösen ez férfiak esetében, akik korán nősülnek, szerintem az ő érettségükhöz lenne nagyon, hogy a 20-as éveikben felfedezzék a világot, és egy nagy mennyiségű tapasztalattal vágjanak bele egy kapcsolatba. Nőknél is jó, de ők hamarabb kezdik ezt a lelki érést, és ők hamarabb juthatnak el erre, tehát nekik nem annyira fontos, bár ma már lehetséges, hogy igen. Minden esetre, szóval amikor így elmennek a gyerekek, akkor ezt föl lehet arra is használni, hogy azt mondjuk, hogy akkor most bepótolom mindazt, amire nem volt lehetőségem korábban. És nekem most ez a lap, erről beszél, hogy ez egy ilyen helyzet lehet, amikor lehetőséget kapunk, vagy kapsz arra, hogy felmért, hogy mit kellene pótolni, mit lenne célszerű pótolni, és nem a kínba és a fájdalomba bele merülni, mert most pillanatnyilag ezt mutatják a lapok. És megkérdezzük, hogy mit jelent itt a kulcs. Hát ha kapunk választ, hogy miért jelent meg nekem itt ez a kékszakállú hercegvára. Kijött rá a hold és a madarak, és ez nekem most azt mondja, hogy nem fogunk választ kapni arra,
konkrétan nem mondják meg, hogy mit jelent. Mert gyanítom azt, hogy mindenkinél mást jelent, hogy otthon hol találja, hogyan találja meg a megoldás kulcsát. Sokkal inkább azt jelenti, hogy figyeljen azokra a körülötte lévő beszédekre, és ez a családban és munkahelyen és az utcán és a rokonságban, tehát bárhol lehetséges, vagy akár egy ilyen videó nézése közben, vagy egy tévé, vagy egy film nézése közben is lehetséges, hogy egy mondat fogja átütni ezt a börtönnek a falát, vagy az fogja, egy mondat lesz az, ami kinyitja ezt az ajtót, ahova be kell lépni, amit meg kell látni. És erre tehát nem kell fókuszálni, csak nyitottnak kell lenni, hogy tényleg mindent meghallani. Például amikor én ezt elkezdtem a coachingot, azt egy beszélgetés során ütötte meg a fülemet ezt a coach képzés. Nekem magamnak eszembe sem jutott addig az, hogy én ilyenben gondolkodjak. És aznap 3-4-szer visszatért így ez a gondolat, vagy ez a beszélgetés foszlány, és amikor hazaértem, akkor tudatosult bennem, hogy vajon miért jut újra és újra eszembe, mi ennek az oka és célja, és akkor leültem és elkezdtem utána olvasni egyáltalán, hogy miről van szó, és úgy kezdtem bele. Szóval valami ilyesmire gondolok itt, amikor azt mondom, vagy azt mondja a felhő és a madarak, hogy egy olyan mondat lesz, ami újra és újra vissza fog térni, újra és újra látott plakáton, szóval nem a hirdetésekre gondolok, de mondjuk annak egy mondata. És azt észreveszed, hogy egy élethelyzetedre az valahogyan kapcsolódik hozzá, és az lesz a megoldás. És lehetséges, hogy itt a következő 2 napban ez a mondat, ez megüti a füledet. És arra hívják fel a lapok a figyelmet, hogy keresd meg, vagy találd meg ezt figyelj fel erre az egy mondatra, figyelj fel erre az egy szóra, vagy bármire, tehát mindenhol legyél nyitott, meghallani, ami ott történik, mert hogy az lesz a megoldás a problémádra, amiben most bele vagy fájdalommal borulva. Innen ki kell húzni magadat, mindig az a cél, hogy ne sokáig tartson ez a fájdalmas állapot, és ehhez adtak most tanácsot a lapok, hogy hogyan tudod ezt megoldani. Remélem, hogy sokótoknak segít. Köszönöm, hogyha itt voltál, meghallgatod, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, ha megírod, hogy megtörténik-e veled, vagy hogy hogyan rezonált ez veled, és minden jót kívánok hozzá nektek, sziasztok! Jó, akkor lássuk a következő csoportot, a másodikat. Akik a második csoportot választották, nekik mit mondanak ezek a lapok? Mi következik, mi lehetséges a 2-es csoportot választók számára a következő 48 órában? Mi lehetséges a 2-es csoportot választók számára? Lássuk, hogy mit mondanak. Kijött rá az érmék lovagja, a kelyhek királya, az érmék 8-as, a kardok 6-os és az érmék ásza. És ez nekem
egy olyan történetről beszél, hogy lehetséges az életedben egy olyan személy, aki nagyon lassan közeledik hozzád. Nagyon lassan, nagyon megfontoltan. Az sem biztos, hogy látszik egyáltalán az, hogy közeledik. Sőt, az is lehetséges, hogy úgy tűnik, hogy ő nem is közeledik, mert a páncélja azt tükrözi vissza, hogy ő merev és mozdulatlan, viszont ő testesíti meg számodra a kelyhek királyát. Ő számodra az, aki az érzéseidet uralja, aki megadja neked mindazt az érzelmet, amire te vágysz. Az érmék 8-assal azt is jelentik számomra, hogy nagyon sok energia van már ebbe a kapcsolatba, vagy ebbe a személybe fektetve, nagyon sok munkát, nagyon sok kitartást, türelmet tettél már bele, de itt a kardok 6-ossal azt mondják a lapok nekem, hogy ezt a fajta magatartásodat, azt lehet, hogy hátra kellene hagyni. Nem biztos, hogy ez így célra vezető, nem biztos, hogy ez az út, amit eddig jártál, az a megfelelő út. És ha képes lennél ezt így hátrahagyni, mert azt mondod, ugye miért nem hagyunk hátra dolgokat, mert sajnáljuk azt, amit már energiát, munkát beletettünk, és sajnáljuk elveszíteni ezt a beletett munkát. Viszont itt határozottan arra utalnak így a kardok 6-osával a lapok, hogy ne sajnáld, hanem előre tekintsél, hogy mit ad neked az a láthatatlan, mi az, amire te vágysz, és azt higgyél abban, hogy ott van a látóhatár szélén, amit olyan pici, hogy nem látsz még, mert ott mutatják a lapok, hogy ott vár az érmékásza, ott vár egy ilyen hosszú távú, nagyon jó lehetőség, és ne sajnáld ott hagyni, amit eddig már belefektettél energiát. És ez nem azt jelenti, hogy egy kapcsolatot kell otthagyni, nem azt jelenti, hogy egy személyt kell hátrahagyni, sokkal inkább azt jelenti, hogy a mód, ahogyan intézted eddig az életed, a mód, ahogyan a kapcsolatodban viselkedtél, ahogyan kommunikáltál, az nem hozta meg, láthatóan nem hozta meg az elvárt eredményt, mert az érmék lovagja még csak mindig közeledőben van, és nem ért ide, hiába ő jelenti számodra a kelyhek királyát, tehát nem hozta meg az eredményt, és egy másik fajta módon kell megközelíteni ezt a dolgot. És ehhez hátra kell hagyni azt, amit eddig csináltál. Mindent. Hátranézés nélkül, gondolkodás nélkül kell ezt megtenni, mert ez ad egy olyan lehetőséget majd, hogy egy új utat keressél, egy új kapcsolódási mintát, módot keressél hozzá, vagy máshoz. A lényeg az, hogy legyen benned bátorság meglépni ezt, hogy feladom az eddigi elképzeléseimet, legyen benned bátorság ahhoz, hogy azt mondd, hogy az univerzumra bízom magamat, áramlok az élettel. Érdekes dolgok jutnak így meg eszembe. Egy Csíkszentmihályi alkotta meg a Flow című írását, elképzelését, a pszichológiában is ugye ez
hát nagyon világhírűvé tette őt is, ezt az elgondolást is, hogy merjünk áramolni az élettel, mert amikor az áramlásban vagyunk, akkor tudunk kiteljesedni igazából, és most valahogy ez itt a kardos hatossal ez jutott így eszembe, hogy ezt az áramlásba merjük magunkat beleengedni. Ehhez elképesztően nagy bizalom kell, hogy bízzunk abban, hogy tényleg ott vár bennünket ez az érmék ásza lehetőség. De enélkül nem indultak volna el annak idején az a rengeteg ember Amerikában, ha nincs meg bennük ez a hit. És ha ők megmerték tenni, akkor ma is meg lehet, sőt, meg kell tenni. Tehát nem múlt el igazából végérvényesen az a korszak, amikor Amerikát felfedezték és benépesítették az európaiak. Most is ugyanígy meg kell tennünk ezeket a felfedezéseket, csak nem olyan módon, hanem mondjuk más módon. Tehát, hogy másképp éljük meg az életet, másképp csináljuk a dolgainkat. Példaként mondom azt, hogy én még az iskolában a golyós számoló táblával tanultam számolni, tehát nem ez a számítógép volt, az a számológép volt a csúcs technológia, hogy golyókkal, kék, zöld, piros golyókat tologattunk elsőben. És ehhez képest most én hajlandó vagyok ezt a golyós számolós rendszeremet feladni, és hajlandó vagyok megtanulni egy vadonatúj technikát, a mesterséges intelligenciát, weboldalkészítést, videókészítést, bármit. És ez ugyanilyen, hogy amiről itt ez a kardok hatos beszél, hogy merjetek meglépni, mert ez az élet erről szól, hogy lássuk, hogy mit csináltunk, belássuk, ha annak nincs meg az a várt eredménye, amit szeretnénk, és merjünk változtatni, és bennünk legyen ott a hit, hogy a változtatásunk eredménye egy nagyon jó, hosszú távú dolog lesz. Én most így elsőre ezt látom, és itt ez a kardok lovagja és érmék lovagja, bocsánat, kelyhek királya, itt most párkapcsolatot is jelenthet, de ez jelenthet egy munkát, ez jelenthet egy tényleg akármilyen kapcsolatot, nem csak párkapcsolatot, mindegyik kapcsolatra érvényes, hogy merjünk, legyünk magunkban, legyen bennünk bátorság, legyen bennünk hit, legyünk ilyennyire nyitottak a világra, és merjük meglépni azokat a dolgokat, amit hát egyébként hát nem minden nap csinál meg az ember, és nem is minden nap kell ennyire bátornak lenni, de időnként azért, amikor eljön a pillanat, akkor igen, és szerintem most erre utalnak a lapok, de rákérdezek itt az érmék 8-asára, hogy hát ha kapunk valami bővebb információt, vagy arra kérek az érmék 8-asra, hogy mit lehet itt még tudni. Érmék 8-asával kijött rá a hold és a végítélet. Igen, tehát megint azt tudom mondani, hogy a holddal, hogy mivel nagyon sokan nézitek, ezért konkrétan nagyon sokféle helyzet van, mint ahogy mondtam, hogy van akinek párkapcsolat, munkahely, vagy csak munka, vagy egyáltalán az élet szemlélete jelenti itt az érmék 8-asa, de a végítélettel azt mondják, hogy előbb-utóbb ennek meg kell történnie, előbb-utóbb meg is fog történnie, meg is fog ez történni, ami az, hogy hogyan fog megtörténni, az rajtatok áll, az
az a ti megéléseteken múlik. És kérnék szépen itt a kardok hatosra is még, hogy erről mit tudhatunk meg bővebben, információt. Botokásza és a mágus. Hát ez a botokásza és a mágus, ez azt jelenti számomra, hogy csak a ti hitetek az, ami gátat szab nektek. A mágus az ugye bármit meg tud teremteni. A botokászával, ugye van egy érmékásza, a botokászával pedig azt mondja, hogy merd kívánni a csillagokat. És hidd el, hogy meg is tudod valósítani. És nekem most ez a két lap ezt a hozzáállást erősíti, és ez amit a következő 48 óra magában rejt, tartogat, akár az is elképzelhető, hogy lesz egy olyan szituáció, ami inspirál arra, hogy na jó van, akkor én most itt fejeztem be, és akkor ezt, amit eddig csináltam, akkor ezt én nem csinálom tovább, tehát ezt itt nem lehet. Szóval lehetséges egy ilyen szituáció, ami megadja a löketet ahhoz, hogy indulj, és remélem ez a kirakás meg a másik oldalról támogat meg, hogy bízzál, és higgyél, és indulj bele. Tehát, hogyha lesz egy ilyen, hogy kifakadsz, és azt mondod, hogy elég volt, akkor innentől kezdve bízzál abban, hogy tényleg ezt kell tenned. Mert két ász jött ki, végítélet, mágus, nagyon-nagyon jó az irány, ami felé mutatnak a lapok. Úgyhogy köszönöm, hogyha itt voltál, megnézed, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, ha megírod, hogy ez téged hogyan érint, és minden jót kívánok, sok erőt és kitartást, türelmet és hitet. Én minden nap hálát adok a hitemért, hogy ilyen erős a hitem, és én csak azt kívánom, hogy mindenkinek legyen olyan erős a hite, hogy megtapasztalja általa az életet, mert az nagyon szép így. Köszönöm, és minden jót kívánok nektek, sziasztok!